alsón át Székesfehérvárra közlekedő T30-as zónás. Második vágányon tolatást végeznek. A vágány mellett kihívják. A délre következő személyvonat összehasonlóan közlekedő S10-es személyvonat 3 perc múlva indul a 10. vágányról. Kérjük, szálljanak fel a vonatra. S12-es személyvonat indul Tatabányánál, Oroszlányba, Jóra, Józsefvárosból. No, it's like standard. Yeah. So I think we're even following. C'est peut-être par là, non?
néztek, se csávó le van fényképezve a vonat mellett, aki ez a társaság, ez a cseh csávó. És hogy a leírásba írták, hogy nem akarja ebbe megszedni magát, amit ugye az ellátás, a szolgáltatás az nem drága. Elérhető árak ezek. Ja. Okay, seats number 4 and 14. Which is the 5? One of these 5, no seats. Yeah? Okay, 5, no seats. Ez a kávé. Én ilyen latte